Egy. Sziasztok, én Dankano vagyok, és itt vagyunk az 5. résszel. Sziasztok, én Nade vagyok. Akkor az alvilágból... Köszöntünk most titeket. Igen. Várj! Szépen leütöttem itt az alvilágon. Egy hóblokkal megdobnál, létszi. Csak egyet kapsz. Köszönöm. Hopp, F1-et elfelejtettük visszakapcsolni. Ez is csak én lehetek. Várjatok, megnézem milyen van a beállításom. Amarra hátul nem látok semmit, te? Én látom. Mi lehet ott? Ott is valami világítós. Ott valami világít. Nem tudom, mi lehet ott. Hozok követ. Megyek Van bányán. nálam hó. Mennyi? Tényleg én összedobok egy hógenerátort, ha nőtt, akkor dinnyink. Jó, tök, amúgy. Az, na, nem kell szólni. Most 17-kor kezdtük el. Akkor közben a hóval Várjál, elkezdtük 17-kor, az 3. Segíts! 17, meg 15. 32, 42, is. nem 42, 32. Igen. Jó, nem kell beszólni, hogy neked 5-ös lett a dogár, nekem meg 3-as. Ja, az, hogy 5-ös, csillagos 5-ös. Akkor az. Majd tanítasz. Tényleg most megmutatom nektek a HC feliratot. Látjátok? HC. Megmutatom a hátamat is. Akkor az enyémet is. Akkor gyere ide. Neki, na, úgy. Befeszítek, ez az. Ha. Így. Lehet, hogy én elkezdek felfelé építeni. Azt azzal mit kezdünk, azzal a smaragddal? Megnézem már a feladatokat. Sebződök. Na, akkor én leugrok. Tényleg, felül vannak Creeper! Bam! Nem robbant be. Leestél. Oh, Direkt. Ja, jó. Mikor lesz vége? 32 már. Meg kell jegyezni. Mit is akartam? Ott van lent egy creeper. Szlavadászod. Van már tök? Nincs még. Sajnos. Akkor most szugerálással növeztek egyet. Járjunk dinnyetáncot. Az hogy kell, te tudod? Itt állj fel a víz tetejére és ugrálj. Júj! És kiugrottam. Kitapostad. Szerencse, hogy 4-et ad. Istenem, hogy te lehet ilyen? Inkább nem táncolok a tök közelébe. Hol a kapa? Közel volt. Lementem és ott figyelt. És... Ez se múlt sokan. Gratulálok. De leesett? Ja, azt nem tudom. Nézd meg. Úgy tűnik. A saplinget is meg kéne növeszteni, de elsőnek... Na várjál, megnöveztem, és gyere... Jó messze járjunk táncot attól a dinnyétől. Vagy töktől. Mi lesz a legjobb, ha nem járunk dinnyetáncot. Na. És megyünk a pokolba. Nincs kedvem. Elmész a pokolba. Elmehetsz a pokolba. Ne! Sose volt erősségem. Neked mi? Ne szólj be. Most egyelőre szerintem csak ilyen Minecraftos videók lesznek. Mit tudunk úgy játszani? Hát max még a Metin. Metin. Hát én ugye fotozni még nem tudok. Bocsánat, egy pillanat.
Vagy mondjuk, szerinted, hát majd utána nézek, hogy Mass Effect-et lehet-e ketten játszani. Az micsoda? Hát, az is ilyen... Hát ez így nehéz elmagyarázni, majd elmagyarázom az iskolában. Jó, és majd rövidre vesszük. Ó, bebugoltam a Nether kapuba. Gratulálok. Már. Egy kis relog. Ez néha előfordul. De még mindig? Hát látod. Akkor ezt most nem látod. Jó, köszönjük szépen. Most ezt kicsit félrevesszük, és te szépen beírsz egy per TP Xnade Donkanot. Még ne. TP Xnade Donkanot. Hájá? Xnade? Jöhetsz? Jaj, ne! Aj! Ez mi volt? Hé! Mi az, hogy Xnade? Azt írja, nincs ilyen player. Azért, mert most nem vagyok fönt. Na, gyere. Na, TP, gyorsan. TP-ztelek. Akkor gyere át a Netherbe és úgy TP-z. Igaz. Nem kéne, hogy elveszen itt a gyémánt kard. Hát igen. Na, jöhetsz. Oké. Mondjuk, ha lennénk egy sima mapon, és ott nem zuhannánk le, akkor ez nem történne meg. Hát Skyblockon előfordul. Skyblock, de Hypermap első. Na hát, igen. Skyblock féle mapon. Mégis ez egy Sky map. Nő, dinnye, nő, és megint kiugrottam. Ne, szívas. Nem igaz. Tudod, nem csinálok olyat. Nem szokásod. Ez csak véletlen volt. Igen, tudjuk. Mit csináljunk? Hógenerátor. Hát igen, az már kéne. És hol a sok hóba? Hát az úgy elhasználtam. Gratulálok. Bocs, rácok, ha így hirtelen szétkapcsol minden, akkor 4-nél elmegy a net, mert éjszak futtatja a szervert. Már csináltam hóblokkot. De köszi. Úgyhogy ne lepődjetek meg, mikor hirtelen így és semmi közepében megáll. Igen. Akkor én így bejelentkezek single playerbe, és akkor így elköszönök. Elő szokott fordulni. Van fa. Ó, hogy ne lenne. Még stick is, meg... Ej. De akkor jó. csinálj kerítést. Persze. Az a tök is megnőhetne már. Hát nekem van, Egyadig. neked nem tudom, hogy van-e. Nagy humorod van. Humorzsák kinyílt. Igen. Na, a dinnye meg kinő, de A bezeg a tök az nem. hát az nem. Mikor így felvétel nélkül skyblockoztunk, akkor meg a dinnye nem akart ülni, a tök megnőtt nagyon. Hát. Most ezt gyorsan felszabáltam az összes dinnyét. Gratulálok! Na, De hol? itt van még két tök mag, azt elültetjük és nagyobb eséllyel nő ki, erre még nem gondoltál? Hát, jó, nem kell beszólni. Tudjuk, hogy te okos akarsz lenni. De mi az, hogy nem tudom? Mi az, hogy nem tudom lerakni? Bedrockra nem lehet lerakni a kerítést? Skeleton mászik, hallod? Létrázik a skeleton. Tényleg? Na mindegy, ezt leverem. Itt van a gyémánt Ez kardom. hova lett?
szemébe nézek. Aha, Bam. itt lő. Creeper figyel mögötte. Mekkora utat robbantott le? 2 blokkutat. Akkor az nem nagy. És nálam nem vett le egy szívet se. Relog. Majdnem lelökött a Skelett Jani. Leesett a csontpor. Na, nézzétek meg, most meg lerakja. Hát még ilyet. Nézd, ez a te szervered, de nem tehetek róla. Jó, azt egyből a szerver a rossz. Vagy a gép, vagy a gazdája. Jó van. Ez is robbant. Nos, 3 perc. A végig. Endermennyus. Mennyús! Szépen a szemébe nézek. Azt leesett a hülye, miközben ellopott egy kaktusz már megint. Na, most kinőtt a tök. De... Csinálok hógólemet. Ilyen csóró a... Enderman. Lopja a kaktusz. Ne! Még szerencsé, hogy fű maradt. Maradt fű, akkor jó. Van éve. Bebugzódott a ládánk. Na kéne nagy mennyiségben hó. Azon vagyok. Vigyázz. Meg legyen a design. Hát. Itt jó nagy helye lesz. Ja. Még lehet, hogy 2 is tudnánk csinálni. Akkor csinálj 4-et. Ne, az már nagyon szűkös lenne. Akkor gyújtsuk fel. Mit gyújtsunk fel? Embert. Ja. Várjál csak. Hány enderpearlünk van? Nem maradt fa? Nálad van? De ott van 11, de mindegy, ennek a résznek Jó, is ott van. vége. Gyere, állj be mellém. Hűbe mellé. Valamit mondok. Egyel fentebb van. Hopp. Itt te. Jó, csak ilyen nézetben érdekes. Jó van. Akkor váltsd vissza. Na, így már jó lesz. Na, de te állsz a jobb oldalt. Na. Úgy. Nos, akkor a 6. rész. 6. rész, ugye? Igen. Olyasmi. Nos, akkor a 6. résznek ezennel is vége. És szerintem már lehet, hogy elég lesz ennyi, vagy nem tudjuk, majd még meglátjuk. Nos, mindegy. Sziasztok! Sziasztok!